Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. Eszlüsszé Stúdió Kft. Szexárd. www.eszlüsszéstudio.hu. Rengeteg a szabadtéri tűz. Tűzgyújtási tilalmat rendeltek el az egész országban. Sok a kóborkutya Tolna megyében. A gondozatlan, oltatlan ebek komoly járványügyi, közegészségügyi problémát jelentenek. Tolna megyének is van már Oscar-díjasa. Egy paksi óvónő szakmai elismerést kap. Másfél ezer embernek segítettek. Éves tanácskozáson értékelt a Család és Gyermekjóléti Szolgálat. A Tolnatáj Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Jelentősen megnőtt a szabadtéri tüzek száma az elmúlt néhány napban Tolna megyében. Március első napjaiban annyi tűzhöz riasztották a lánglovagokat, mint januárban és februárban együttvéve. A szakemberek szerint ez a száraz, csapadékmentes időjárásnak és az emberi gondatlanságnak tudható be. Már az egész országban tűzgyújtási tilalom van érvényben. Hatalmas lángokban ég a nád a Csörgetónál Szexárdon ezen a tűzoltók által készített amatőr felvételen. Ez csak egy azon szabadtéri tüzek közül, ami az elmúlt napokban történt. Páriban például 11 esetben kellett tüzet oldaniuk a Tolna megyei tűzoltóknak. Jelen pillanatban eseményt vizsgáljuk, és a vizsgálatosanál akár a gondatlanság, akár a szándékosságnak a lehetőség is felmerül. A tavasz beköszöntével jelentősen több lett a tűzoldók munkája. Március 5-éig Tolna megyében több mint 60 esethez kellett kivonulniuk. Ezek közül 34 tűz a hónap első napjaiban keletkezett, ami a szakemberek szerint a száraz, csapadékmentes időjárásnak tudható be. Egy millimétert meghaladó csapadék mindösszesen 7 alkalommal volt. Tehát nagyon száraz időszakon vagyunk túl. A szakemberek azt mondják, gyakran az emberi gondatlanság okozza a tüzet. A mezőgazdaság terén gyakran égetnek gazt, gajakat a földtulajdonosok, ám nem mindegy, hogyan teszik ezt. Hívta fel a figyelmet vendég Edit, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Tolna megyei elnöke. A mezőgazdasági termelőknek rendkívül módon oda kell arra figyelni, hogy éghető anyagtól és száraz növényzettől mentesen tartsák a területeiket. Tehát, hogy ott ne keletkezhessen tűz. Hogyha mégis szükség van égetésre, akár ebben a száraz időszakban is, az csak is engedéllyel végezhető. Szabály szerint a katasztrófa védelemtől kapott engedély birtokában maximum 10 hektáros területen lehet tüzet gyújtani felügyelet mellett. Az előrejelzések szerint márciusban is marad a száraz időszak, ezért országszerte tűzgyújtási tilalmat rendeltek el. Ez azt jelenti, hogy tilos tüzet gyújtani az erdőterületeken, valamint a fásításokban, és az ezek 200 méteres körzetén belül levő külterületi ingatlanokon, valamint a tűzrakó helyeken, a vasút és a közút menti fásításoknál, de tilos a pallag és a gazégetés is. Átadták az MVM csoport Paksi naperőművét. A környezeti és energiahatékonysági operatív program keretében létrejött beruházásnak köszönhetően évi 22 ezer tonnával csökken hazánk széndioxid kibocsátása. A kormányzat elkötelezett az energiaszektor széndioxid kibocsátásának a csökkentésében, ezért a klímabarát tiszta energiatermelés tekintetében kiemelten fontos eszközként tekint a Magyarországon exponenciálisan bővülő fotovoltaikus rendszerekre. Ünnepélyes keretek között került átadásra az a 20,6 megawattos beépített kapacitású naperőműpark Paks határában, amely az ország jelenleg működő legnagyobb fotovoltaikus létesítménye. Paks polgármestere elmondta, az atomenergia és a megújuló energiatermelési mód hatékonyan megfér egymás mellett. Fontosnak tartjuk az atomenergiához hasonlóan tiszta, de megújuló, környezetbarát energiát biztosító megoldásokat is. Hiszen az itt élő emberek egészsége, a levegő és környezetünk tisztasága mindannyiunk számára a legfontosabb. Az MVM csoport tagvállalatának az MVM Zöld Generáció Kft. Irányításával megépült napelemes erőmű átadó ünnepségén Kóbor György kihangsúlyozta. Az 51 hektáros területen átlagosan megtermelt árammennyiség, mintegy 8500 háztartás, azaz több mint 20 ezer ember éves villamosenergia szükségletét fedezheti. Azokat a célokat és azokat a vállalásokat, amiket az energia stratégiában megfogalmaztunk, kiemelten a karbonsemleges termelésre és az ellátás biztonságra, ezt a két elvet az MVM csoport is magáénak vallja, és ennek megfelelően dolgozik nap mint nap.
Erre nagyon jó példa a hátam mögött látható két létesítmény, a kisebb méretű paksi atomerőmű, és a nagyobb méretű napelemes parkunk, ami az új büszkeségünk. Több százezer kóborkutya van Magyarországon, Tolna megyében is több ezer ebb csatangol az utcákon. A szakemberek szerint a gondozatlan, oltatlan állatok veszélyt is jelentenek. Embereket, háziállatokat támadhatnak meg, betegségeket terjeszthetnek, ezért kell ezzel foglalkozni és felelősen állatot tartani. Ezek a felvételek tavaly télen készültek, amikor három kutya megtámadott egy nőt a nyílt utcán Bátaszéken. A nő olyan súlyosan megsérült, hogy kórházba kellett szállítani. Később kiderült, hogy a keverék kutyák közül egyik sem volt beoltva, csipet sem kaptak. A gazdájuk arra sem figyelt oda, hogy az állatok ki tudnak szökni az udvarról. Ezen az egy hónappal ezelőtti felvételen éppen arról beszélt Fiát Szilvia, a szekszárdi kutyamenhely vezetője, hogy már nem tudnak több állatot befogadni teltházban. Így a megunt állatok bizony az utcán maradnak. Egy felmérés szerint országszerte gond van a kóborló állatokkal. Az adatok szerint évente 20 ezer állat kerül be a menhelyekre és az állatvédők otthonába, de még így is több mint 80-100 ezer kutya kóborol az utcán. A Magyar Állatvédők Országos Szervezete által készített térképen feketén jelölték azokat a településeket, ahol a lakossághoz viszonyítva magas a kóborkutyák száma. Tolna megyében ilyen például Fad, Kisvelke, ahol 100-100 kóborkutyát számoltak össze. A térképen jól látható, hogy Szekszárdon, főként az alsóvárosban a Halasi Andor utca környékén is gond van. Itt 240 kóborkutyát tart nyilván az állatvédő szervezet. Onnantól kezdve, hogy nem tudjuk beazonosítani a gazdájukat, kóborkutyák minősülnek. Molnár Kata szekszárdi edzője azt mondja, hozzájuk is gyakran érkeznek bejelentések, hogy a város egyes részein sok kutya kóborol. Az a tapasztalatunk, hogy vannak a városban gócpontok, ahol ez jellemzően gond, és az is feltételezhető, hogy ezeknek a kutyáknak a jó része egyébként a klasszikus értelemben nem kóborkutya, csak a gazdájuk nem felelős állattartó, és hagyja, hogy a kutyák kimenjenek a közterületre. Andriska István, a Balassa János Kórház osztályvezető főorvosa, sebész traumatológus azt mondja, havonta több beteget látnak el kutyaharapással. Vannak kutyaharapásos sérülések, hál' Istennek nem olyan sok, mint amennyi a kóborkutya, illetve az egyéb kutyák. Vannak nagy sérülések, emlékezetes, súlyos kutyaharapot sérültek, ahol mindig valami emberi hiba volt a háttérben. A szakemberek szerint a gondozatlan, oltatlan ebek veszélyt is jelentenek. Embereket, háziállatokat támadnak meg, betegségeket terjeszthetnek, ezért kell ezzel foglalkozni és felelősen állatot tartani. Több önkormányzat is foglalkozik a kóborkutyák számának csökkentésével Tolna megyében. Pakson új kutyamenhelyet építenek, Bátaszéken hamarosan bővítik a gyepmesteri telepet. Szakértők szerint ez viszont kevés, mert a gond olyan mértékű, hogy állami pénz kellene a probléma rendezésére. Saját pillangókésével szúrta meg a párját egy 20 éves nő Dombóváron még 2017 végén, tettéért most ítélte el a bíróság. A támadás előtt a pár együtt szórakozott Dombóváron és Kaposváron, majd amikor elindultak haza, a nő közölte, hogy még bemegy a közeli kocsmába. A férfi hazament, majd bezárta a házuk ajtaját. Ez vezetett a késeléshez. A dühös párja ugyanis miután többszöri dörömbölés után bejutott az addigra már kinyitott bejáraton, magához ragadott egy pillangókést és lájékon szúrta az áldozatot. Ezután saját maga értesítette a mentőket és a rendőrséget. A megszúrt férfi súlyos sérüléseket szenvedett, mégsem kell a támadónak rácsok mögé mennie. Az eset miatt a nő 2 év börtönt kapott, amit a bíró 4 évre felfüggesztett. A végrehajtandó szabadságvesztést azért mellőzte a bíróság, és a végrehajtást azért függesztette fel, mivel sok az enyhítő körülmény, a vádlott a tettét beismerte, megbánó magatartást tanúsított, a bűncselekmény elkövetése után maga is részt vett abban, hogy minél gyorsabban a helyszínre érkezzen az orvosi segítség, a sebet gyorsan bekötötte, illetve megpróbálta megakadályozni, hogy a sértet elvérezzen, melyek olyan súlyú enyhítő körülmények, ami miatt a bíróság a végrehajtást felfüggesztette.
Bővíti a Tolna megyei rendőrfőkapitányság az úgynevezett unokázós bűncselekmények ellen 2015-ben elindított Házhoz megyünk nevű programját. Az unokázós csalók elkövetői telefonon keresztül verik át az áldozataikat, leginkább idős embereket. Azzal tévesztik meg őket, hogy egy közeli hozzátartozó jellemzően az unoka ismerőseként mutatkoznak be, és egy meg nem történt károkozás rendezésére pénzt kérnek. A rendőrség eddig végzett munkájához képest a legfontosabb újítás az lesz, hogy a korábbinál sokkal több alkalommal tartanak majd felvilágosító előadásokat az időseknek. A Tolna megyei rendőrfőkapitánysági bűnmegelőzési alosztálya koordinálja a feladattervet, de természetesen mind az öt kapitányságunkon a bűnmegelőzési előadóink ezt feladatként kapják meg. Ők azok, akik tulajdonképpen a legkisebb faluba is eljuthatnak, akár a nyugdíjas klubokon át, akár az általuk szervezett előadásokon. Itt akkor most plusz egy feladatként erre is fölhívják a figyelmet. Több mint 1500 fővel volt tavaly kapcsolata a Szekszárdi Család és Gyermekjóléti Központnak. Az intézmény 7 településen végez támogatói feladatokat. A törvényi szabályozásnak megfelelően most a jelzőrendszer tagjaival az intézmény éves beszámolót tartott, ahol a felmerülő hiányosságokra és szükségletekre is választ kerestek a szakemberek. Pörböly, Várdom, Szálka, Szedres, Őcsény és Decs. A Szekszárdi Család és Gyermekjóléti Szolgálat a megyeszékhelyen kívül ezeken a társult településeken látja el feladatait. Összesen 1572 fővel volt segítő kapcsolatunk. Ez az 1572 fő, ez 706 családot jelent, és ez az 1572 fő és 706 családnak, ez 496 kiskorú gyermekét jelenti, akivel szociális segítő tevékenységet, vagy valamilyen információnyújtás, de mondhatni, hogy segítő tevékenység kapcsán kapcsolatba kerültünk. A Család és Gyermekjóléti Szolgálatoknak 97 óta törvényben előírt feladatuk, hogy minden év február 28-áig szakmai tanácskozáson beszéljék át a feladatellátást térségükben. Az észlelő és jelzőrendszer tagjaival, fenntartóval, meghívott vendégekkel értékelik az adott településen az észlelő és jelzőrendszer működését, illetve egyáltalán a gyerekjóléti, gyerekvédelmi rendszer működését, szociális rendszer működését, feladatokat, szükségleteket tudnak megfogalmazni, és ennek értékelése zajlik, és ennek kapcsán pedig majd a Család és Gyerekjóléti Szolgálatnak éves intézkedési tervet kell készíteni. Ez azokra a hiányosságokra, szükségletekre próbál választ adni, ami felmerül a települési tanácskozáson. Az intézményben a jövőben is hangsúlyt fektetnek a családok számára szervezett prevenciós és szabadidős tevékenységekre. Közös kiállítással mutatkoztak be a tolnai Vándorló Szépkorúak baráti körének amatőr alkotó tagjai kedden késő délután a helyi magházban. A teltházas megnyitót követően a közönség több tucat csipkéből készült alkotást, gobleineket, sőt kukoricacsuhé bútorokat is megtekinthettek. Először ilyen babákat csináltam, azt végül is én óvodában dolgoztam, és akkor onnan a gyerekekkel azt könnyebben megtudtuk, és akkor utána ilyen kisebb dolgokat. Alátéteket csináltunk minden, és akkor most tavaly előtt zsűriztettem le a dikót, az ágyat. Úgyhogy most az idén egy fotelt hoztam, vagy egy karosszéget, ami új, meg újságtartó, meg lámpát csináltam, úgyhogy most már próbálom. Mivel a húsvétot 40 napos bőjt előzi meg, az Andrásfalvi székelyek a néphagyomány szerint a farsang végén még egyszer kimulatják magukat. Régen a húshagyati bál a húshagyó vasárnapon megtartott ebéd után elkezdődött, és egészen húshagyó kedden éjfélig folytatódott. Ezt a húsvét ünnepkörhöz tartozó népszokást a bátaszéki székelyek baráti köre is minden évben feleleveníti. Igaz, ők nem 3 napig, csak egy estét mulatnak. Mi komolyan készültünk arra, hogy egy szép húshagyati bál legyen, mert most vége van a farsangnak. Most ott egy viszonylag hosszú farsang, mert már az idő is kezd jó lenni, pedig még vissza van a 40 napos bőjt, amit a vallásos embereknek be kéne tartani, és csak utána lesz igazán. Utána szabad fellélegezni, de most még éjfélig, még ezt a kicsi ideig még szabad mulatni. Lázár Márta paksi óvónő, pedagógus Oscar-díjban részesült. 4 éve hívták életre az országos elismerést, melyet 4 kategóriában osztanak ki. A pedagógus Oscar az egyetlen olyan nagy elismerés a pedagógusok számára, amelyet tanítványaiktól, volt diákjaiktól vagy szülőktől érdemelnek ki.
Lázár Márta 33 éve dolgozik abban az óvodában, ahol középiskolai és főiskolai gyakorlati éveit is töltötte. Pályaválasztása tudatos volt, gyermekkora óta óvonéni szeretett volna lenni. A gyermekek szeretete mellett most országos szakmai elismerésben is részesül. Egy budapesti és egy kunszentmártoni kollega nője mellett óvoda pedagógus kategóriában pedagógus Oscar-díjat vehet át, melyre főnöke nevezte. Számomra ez egy hatalmas nagy megtiszteltetés, egy szakmai elismerés, hiszen pont a visszajelzéseket azt napi szinten a gyerekektől megkapom, de azt, hogy a kolléganőim és a vezetőm jelöl egy ilyen díjra, az azért a munkának az egyik elismerése, csúcsa. Lázár Márta 19 óvodapedagógus jelöltből lett végül a befutó. Magyarországon 4 éve osztják a pedagógus Oscar-díjat a legmenőbb tanároknak, tanítom és óvonéniknek. E 3 kategória győztese a közönség szavazata alapján kerül ki, így a gyerekek és a szülők is kifejezhetik elégedettségüket, szimpátiájukat. Van egy szakmai külön díj is, melyet szakmai zsűri ítél oda. Idén a Modern Pedagógus Konferencia keretén belül kerül sor a pedagógus Oscar-díj átadására, március 19-én Budapesten. Itt veheti át az elismerést Lázár Márta, paksi óvonő is. Regionális híreinkkel megyünk tovább. Tovább erősödhet a hazai gazdaság. Évnyitón elemezték a folyamatokat a szakemberek. Fejleszt a pécsi távhőszolgáltató. 2,5 milliárdból korszerűsítenek és kötnek be új fogyasztókat. 50 tonnás monstrum dolgozik az M7-es autópályán. Teherbíróbb lesz az új sztráda. Az idei évben tovább erősödhet Magyarország gazdasága. Ezt mutatják az első 2 hónap adatai is. Erről beszélt Kaposváron Kovács Árpád, a költségvetési tanács elnöke. A Somogy megyei kereskedelmi és iparkamara ezúttal is megszervezte a gazdasági évnyitót. Az esemény célja, hogy a helyi vállalkozások megismerjék az aktuális hazai és európai gazdasági folyamatokat. Az előrejelzések szerint 3-4%-os nemzeti jövedelem többlet várható a 2019-es évben. Persze ennek sok összetevője lehet, hangsúlyozta dr. Kovács Árpád, a költségvetési tanács elnöke Kaposváron. Az ország a potenciális képessége fölött, tehát a saját erő fölött tud hozni, hiszen a különböző támogatások nemzetközi kapcsolatokból adódóan hozzárakódik ehhez a teljesítményhöz egy 1-2%-nyi többlet. Ami azt jelenti, hogy biztonsággal teljesíthetők azok a társadalmi, szociális programok, gazdaságélénkítő programok, amelyekre szükség van. De hát a nagy kérdés az, hogy az extenzív növekedési teljesítményből hogy tudunk átállni a 2019-es 20-as évben egy intenzív növekedési pályára. Az unión belül is látványos a gazdasági fejlődés, soha ennyi ember nem dolgozott az EU-ban, mint most. A 2013-as gazdasági mélypont óta 15 millió új munkahely teremtődött, és jelenleg 240 millióan dolgoznak az Európai Unió tagállamaiban. Most van az ideje annak, hogy megcsináljunk hosszú távú, most költséges, de hosszú távon sok hasznot hozó reformokat. Ilyen például mondjuk egy egészségügyi reform, vagy ilyen lehet bármilyen a demográfiára, az öregedésre felkészülő reform, nyugdíjreform, ilyesmik. Varga József, a Somogy megyei kereskedelmi és iparkamara elnöke köszöntőjében kiemelte, a térség szereplői nagyon örülnének, ha 2030-ra a magyar átlaghoz fel tudna zárkozni a Dél-Dunántúl. Paks 2-vel erre most minden esély meg is lehet, ezt már Bíró Norbert, a Somogy megyei közgyűlés elnöke fejtette ki beszédében. Szerinte az ebben rejlő lehetőségeket ki kell aknáznia a régiónak. A 4 megye összefogott a kormányzattal, és egy megállapodást írt alá, amelynek a részleteivel most kezdünk el foglalkozni. Nyilvánvalóan ennek a pozitív hatása az Somogyra is lesz hova menni dolgozni, a fiataloknak lesz egyfajta perspektívája, az idegenforgalomra jó hatása lesz, egy nagyon erős fizetőképes kereslet jelenik meg, nem csak a nyári időszakban, ősszel, télen, tavasszal, hogyha a megye ki tud állítani megfelelő kínálatot, akkor ennek megvan a teljesen egyértelműen pozitív hatása.
A jelenlévők azt hangsúlyozták, Magyarország stabil gazdasági alapokon nyugszik, folyamatos és dinamikus a fejlődése. A cél 2030-ig, ahogy azt Orbán Viktor miniszterelnök is megfogalmazta, Ausztriához való gazdasági felzárkózás. Új fogyasztók bekapcsolása, új vezetékek és új hőközpontok kialakítása. Ezeket a beruházásokat tartalmazza a pécsi távhőszolgáltató cég most induló projektje. Összesen 2,5 milliárdos fejlesztést hajtanak végre, aminek felét uniós forrásból finanszírozzák. Cél, hogy hatékony, környezetkímélő és gazdaságos energiával lássák el a távhőre kapcsolódó ingatlanokat. Hőközpont a PTAV telephelyén. Ehhez hasonló létesítmények újulhatnak meg többek között a jövőben, jelentették be kedden a pécsi távhőszolgáltató cégnél. Ez a projekt most, amiről beszélünk, egy 2,5 milliárdos fejlesztésnek eredményeképpen 10 több hőközpontból 74 új korszerű hőközpont jöhet létre, amely a kor színvonalának megfelelően a korábbiaknál gazdaságosabb üzemeltetést, magasabb szintű szolgáltatást tesz lehetővé. Azonban a fejlesztéseknek ez csak az egyik iránya. Csökkenőben van a távhő értékesítés nagysága, ezért gazdasági érdeke a cégnek, hogy új fogyasztókat találjon. Sikerült olyan partnereket megnyernünk a távhőszolgáltatás számára, akik ezt a csökkenést nemhogy kompenzálják, hanem még felül is múlják. Tehát ha ez a projekt megvalósul, akkor az elkövetkezendő években a PTAV Kft. Az általános tendenciákkal szemben nem csökkenő, hanem növekmő hőértékesítési volumennel kalkulálhat. Az Egyetem Damjanich utcai kollégiuma, a most épülő elméleti tömb, az orvosin, több intézet, a műszaki és informatikai kar, többek között ezeken a helyeken kapcsolódnak távhőre. De a Nemzeti Kosárlabda Akadémia vagy a megújuló uránvárosi piac is igénybe veszi a távhőszolgáltatást. A programban még vezetékeket is korszerűsítenek. A munkálatok előreláthatólag 2020 végéig valósulnak meg 2,5 milliárd forintból, aminek fele uniós támogatás, a másik részét hitelből fedezi a cég. Környezetbarát és költséghatékony gépet is alkalmaznak az M7-es autópálya felújításánál. Az 50 tonnás monstrumot most először használják hazánkban. A gép sajátossága, hogy helyben keveri a beton burkolati alapot, így nem kell annak szállításával bajlódni. Az M7-es autópálya Siófok térségében összesen 20 kilométeren újul meg, mintegy 3,4 milliárd forintból. Március 1-től a 96-os és a 102-es kilométer szelvény között a Letenye felé vezető oldal rekonstrukcióját végzik a szakemberek. Mi azt tapasztaltuk, hogy a közlekedők hozzászoktak ehhez a korlátozáshoz, és nyilván szeptember-októberben már nincs akkora forgalom az M7-es autópályán, hogy az jelentősebb tolódással járjon, ezért is tervezzük azt, hogy márciustól májusig befejezzük a következő etapot, illetve a harmadik befejező ütemet pedig szintén a turisztikai főszezonon kívül szeptember 2-től október 27-ig fogják majd beütemezni a szakemberek. Ezen a szakaszon sáveltolásra és forgalomkorlátozásra is számítaniuk kell azoknak, akik errefelé indulnak útnak. Újabb 5 kilométeres szakaszon rekonstruálják az M7-es autópálya Letenye felé vezető oldalát. A munkálatok során Budapest felé 2, amíg Siófok felé 1 sávon haladhatnak az autósok. A május 9-ig tartó munkálatokhoz pedig egy teljesen új gépet is használnak, amely egyrészt környezetbarát, másrésztről pedig költséghatékony. Az 50 tonnás monstrumot most először használják hazánkban. A munka első fázisában ez a gép is aszfaltmaróként funkcionál, ezután azonban helyben keveri majd a betonburkolati alapot, így nem kell annak szállításával bajlódni. Emellett sokkal teherbíróbb lesz majd az új aszfalt. Az 5 kilométeres szakasz május 9-ére készül el, ezt követően majd szeptemberben folytatódik az M7-es autópálya felújításának harmadik üteme. Végül nézzük, miről szólt a híradó. Rengeteg a szabadtéri tűz. Tűzgyújtási tilalmat rendeltek el az egész országban. Sok a kóborkutya Tolna megyében. A gondozatlan, oltatlan ebek komoly járványügyi, közegészségügyi problémát jelentenek. Tolna megyének is van már Oscar-díjasa. Egy paksi óvónő szakmai elismerést kap. Másfél ezer embernek segítettek. Éves tanácskozáson értékelt a Család és Gyermekjóléti Szolgálat.
Csütörtökön erős, olykor viharos délnyugati szél mellett 20 fok fölé emelkedhet a hőmérséklet. A legerősebb szél délelőtt várható, síkvidéken 40-60 km/órás lökésekre van kilátás. Estétől mérséklődik a szél. Említést érdemlő eső nem valószínű. Mára köszönöm figyelmüket. Friss hírekkel legközelebb csütörtökön este jelentkezünk. Műsorainkat visszanézhetik a tornatáj.eu oldalon, vagy keressenek minket a Facebookon, ahova képet, videót is küldhetnek, és ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Viszontlátásra!